A Kanári-szigetek, az örök nyár birodalma különleges otthont és munkát ad Csizmadia Mónikának. Jóga oktatóként sajátos módon segíti az embereket testük és lelkük egyensúlyának megtalálásában. Mónika az air-jóga és a száp-jóga technikáival tanítja, hogyan kapcsolódhatunk a természethez és önmagunkhoz, akár az óceán ringató hullámain egyensúlyozva. A sziget békéje és a végtelen tenger közelsége különleges hátteret ad tanításainak, inspirálva másokat is, hogy belső harmóniára és magasabb életminőségre találjanak. Maspalomason vagyunk, ez Playa del Inglés, a strandnak a neve. Itt mindig ilyen nyüzsgős, bulis hangulat van, az emberek vidámak, nyilván, hát nyaralnak. Hát nézd meg őket! Mónika, te mikor döntöttél úgy, hogy kiköltözöl a szigetre? Gran Canariára 8 éve érkeztem. Előtte más terveim voltak, de a sors úgy döntött, hogy ide fogok jönni. Most balanszórákkal foglalkozom, aminek alapja a pilates és a jóga. Ezeknek a kombinációjával építettem fel a száp-jogát, illetve az aerial jogát, amit szeretnék neked is megmutatni ma. De viszont előtte ígyunk meg egy kávét. Rendben. Itt mindig ilyen jó a hangulat. Igen, itt mindig ilyen jó a hangulat. Playa del Inglésen vagyunk, ez talán az egyik legismertebb része Gran Canariának, mert itt találhatók a homokdűnék is. Gran Canariára 2016. szeptemberében érkeztem, előtte Cipruson dolgoztam 4 szezont. Telente mindig hazajártam, és ugye közben végeztem el a Testnevelési Egyetemen a fitness instruktori képzést. Így, amikor a Kanári-szigetekre jöttem, akkor már csak fitness instruktori pozícióra pályáztam. Először hotelben dolgoztam, mozgásórákkal foglalkoztam, majd 2 éve vágtam bele abba, hogy szabadúszóként, vállalkozóként folytatom csak azt, amivel én is visszanyertem a mozgásszabadságomat, mert ugye az egész fitness karrierem egy balesettel indult, majd gyógytorna, és az összes többi képzéssel odáig jutottam, hogy a mai napon totál szabadsággal bármilyen sportot szabadon tudok űzni. Mivel ilyen csodálatos idő van, most elindulunk száp-jogázni, és a nap végét ezután aerial jogával fogjuk tartani, ami egy nagyon relaxáló, szívet, lelket feltöltő mozgásforma. Tápozásban az a fantasztikus, hogy sokkal több izmozat aktiválod, mint egy normál jóga órán, illetve ez konkrétan már a száp-jogának a lényege, nem a szapozásnak. Amint elkezdjük a gyakorlatokat, látni fogod, hogy egy lefele néző kutyánál melyik az a helyes testtartás, amit valójában a talajon is fel kellene venned, mert itt minden izmodat aktiválnod kell ahhoz, hogy a táblán maradj, különben, hogyha sumákolsz a jobb kezeddel vagy a bal lábaddal, akkor rögtön belefordulsz a vízbe. Tehát az up-jogában ez a fantasztikus, hogy automatikusan belekerülsz abba a abba a naturális testtartásba, ami az egészséges pozitúrához kell. Tehát a táblán ugye nagyon fontos, hogy melyik részén mozgunk. Ez a rész nagyon csúszós. Tehát figyelj arra, hogy a kezed ne menjen rá a műanyag felületre, illetve minden műanyag, tehát hogy ne menjen rá a csúszós műanyag felületre, hanem ezen a polifóm-szerűségen maradj, jó? Itt letámasztod a tenyeredet, és a térdeddel picit hátrébb mész, úgy, hogy a köldököd mindig
a fogó fölött legyen. Handle-nek hívják. Magyarok körében kedvelt sziget Gran Canaria, és ugye ezeken a déli részeken mindig van ilyen védettebb öböl, tehát ugye ehhez a körülmények akkor jobbak, amikor a víz csendes, nem hullámzik nagyon. És ahol nincsenek cápák. Igen, azok vannak, de azok nem esznek embert. Tehát itt általában feltűnik néha napján egy kalapácsfejű cápa, 8 éve vágyom arra, hogy lássam. Jó, akkor felhúzom a lábam, jó? Én is automatikus. De nem, tehát 8 éve vágyom arra, hogy lássam, egy héten legalább 2-szer kimegyek snorkelezni, és még soha. Teknőst, ráját, mindenféle állatot, ami az Atlanti-óceánban én láttam, de cápát sajnos még nem, és nem annyira félelmetes, mint ahogy ezt a tévében leírják, de hát, ja. Helyiek is megszerették nagyon, tehát nagyon sok helyi vendégem is van, kanárió lányok. Nagyon szép fotókat lehet csinálni naplementében, ebben az öbölben, hátul. Most még nem látszik, mert nem megy le a nap, de este, amikor naplemente van, látszik a Teide, ami a szomszéd szigetnek a legmagasabb csúcsa, a vulkán. Ebben a parkban szoktam a pilates és a jogaórákat tartani, ami szerintem azért fantasztikus, mert itt nagyjából egész évben ilyen jó idő van. Ha már itt vagyunk, gyere, csináljunk egy-két jogapóst. Korán reggel tartjuk az órákat, vagy késő délután. Kanári-szigeteken élő emberek kanárióknak hívják magukat, spanyolok, de ugye az őslakosok berberek voltak, berberek, és legenda szerint a vikingeknek a leszármazottaik, ennek nagyon sok helyen megtaláljuk a lenyomatát, hogy az ősi kanáriok nagyon magasak voltak, szőkék és kékszeműek. Tehát senki nem tudja, hogy pontosan ki a kanáriok, ki nem. De ezt ma nem itt fogunk jogázni, szeretném neked megmutatni az aerial jogát, úgyhogy gyerünk a joga stúdióba. Felszereltük a habokokat, kezdődhet a joga óra? Én azt hittem, hogy már rég elkezdtük, nekem már most nagyon tetszik. Szuper! Tehát a hamokbeállítás, aláállsz a felfüggesztés alá, kihúzod oldalra, és a csípőcsontod alá kell, hogy érjen. Told le a hamokot, vegyél egy mély levegőt orromba, a könyököd elől van, kifújásra lebiccented a fejedet, és csigolyáról csigolyára gördülsz le, és felvezed a lefele néző kutyapószt. Hátra lépsz a lábakkal, tenyered a matracon, engeded, hogy a homok húzza kifele a derekadat, és megpróbálod felemelni a jobb lábadat, pipál a láb, és megy messzire fel az égbe. Pipál. Aha. Érzed azt, hogy mennyire lelazítja a vállakat? Jössz vissza középre, lépjél le a talajra, lassan gyalogolj be a felfüggesztés alá, vegyél egy mély levegőt, és csigolyára gördülj fel lassan. Állj meg egy pillanatra, mély levegő fönn, tenyereket összeérinted, és a szívedhez húzod. Nagyon sokan csak azért jönnek, mert szeretnék kipróbálni, hogy milyen a lebegés élménye, viszont mozgásszervi problémákkal küzdő emberek is jelentkeznek az órára, akinek gerincferdülése van, vagy hátfájdalma, vagy irodai munkát végez. Őket nagyon feltölti az, hogy az aerial jogán a test tehermentesítve van, és így könnyebben ki tudják mozgatni a csontjaikat. Kifújásra köldöködet behúzod, bebillented a medencédet, és dőlsz hátra, tartod. Ha a matrac kicsúszik, azt jelenti, hogy nem elég aktívak a kórizmaid. Gyere vissza lassan, és engedd el. Igen, ez a beugratós kérdés.
Végig az óra alatt aktív kell, hogy legyen a combizmod, aktív kell, hogy legyen a kórizmod, és akkor a matrac nem fog sem erre mozdulni. Tehát itt van a Pilatesből egy nagyon komoly alap benne, hogy ugye a kórizmodat mindig aktiválod. A jóga engem ahhoz segített hozzá, hogy befele nézve találjam meg azt, hogy mi az, ami nekem jó. Tehát ne egy külső trendet kövessek, hanem azt, ami jó a lábamnak, ami jó a csípőmnek, ami jó a lelkemnek, ez az, ami engem vonz benne. Kifújáson nyitod a lábadat oldalt nagyra, és kívülről beakasztod a homokba. Lábfejedet beakasztod, ha lábfejed kifele néz, veszel egy mély levegőt, és lelazítod a nyakadat, a gerincedet, a karodat, kezek oldalt támaszkodnak a talajon. Kezek oldalt a talajon, nem a matracon, a talajon kifele. Aha. Ugye jelen pillanatban heti órákat tartok, viszont tervezzük két barátommal egy feltöltő nyaralás megszervezését, ahol a mozgás része az enyém. Ugye említetted, hogy van egy pszichiáter barátod, és hogy ő állítja neked össze ezt a programot? Velük közösen. Tehát az egyik szakember, ő egy pszichiáter, ő foglalkozik az elme dolgaival, a másik szakember pedig hangterápiával foglalkozik, ami pedig a lélek dolgaival foglalkozik, és én hozom a mozgásprogramokat. Úgyhogy kialakítottatok egy olyan programot, ahol az emberek ráhangolódhatnak önmagukra. Igen, pontosan, ahol megtalálják a saját egyensúlyukat, és azt a frekvenciát, amivel egészségesen tudnak rezegni. Mónika, említetted, hogy neked nem kellett volna a Gran Canariára jönnöd. Nem, abszolút más volt a terv. Óceánjáró hajóra mentem volna személyjegyzőnek. Csak ismét egy baleset következtében lettem úgymond ide irányítva, ide fordítva, aminek utólag én nagyon örülök. A búcsúbulimon az előttem lévő hölgy kezéből kiütöttek egy üvegpoharat, ami az én arcomban landolt, így kitört az első fogam, és még 6 hetet otthon kellett maradnom, és ekkor kerültem ide, sok buktatóval, viszont ezek mind kellettek ahhoz, hogy oda jussak, ahol ma tartok. És ugye ez is azt bizonyítja, hogy nem kell elkeseredni, amikor valami rossz dolog történik az életben, mert valahogy mindig a jó irányába vagy vezetve, még ezekkel a kanyarokkal is. A meditáció nagyon fontos a gyakorlatok végén, mert nem csak a testet lazítjuk el, hanem az elmét is, és hangterápiával pedig újra hangoljuk a szervezet rezgéseit.